Vizsgáljuk meg az egyenesek láthatóságát. Ha az R és az A egyenest vizsgáljuk például az elölnézetben, akkor itt csak az egyenesek képei metsződnek, maguk az egyenesek a térben nem metsződnek, hiszen kitérő helyzetűek, reméljük. Tehát itt ezen a helyen két pontnak is megtaláljuk a képét. Az egyik pont legyen egy R pont az R egyenesen, a másik pont legyen egy A pont az A egyenesen. Ez a két pont elölnézetben éppen fedi egymást. Fel is írom emlékeztetőül, hogy az R pont illeszkedik az R egyenesre, az A pont pedig illeszkedik az A egyenesre. Rajzoljuk meg ezt a két pontot felülnézetben. Természetesen rendezett viszonyban van a pontok elölnézete és felülnézete, másrészt pedig az R pont, ha illeszkedik az R egyenesre, akkor az R pont mindegyik képe illeszkedik az R egyenes megfelelő képére, tehát az R egyenes első képén rajta lesz az R pont első képe, rendezett viszonyban az elölnézettel. Ugyanígy az A pontot is egy rendező berajzolásával ráilleszthetem a neki megfelelő egyenesre. Így, itt van az A pont felülnézete, itt van az R pont felülnézete, mindegyik neki a rajta megfelelő egyenes felülnézetén. Látjuk a felülnézeten, hogy az A pont és az R pont elkülönült, tehát valóban az R egyenes és az A egyenes kitérő helyzetűek. Elölnézetben az egyik egyenes takarni fogja a másikat. Amelyik közelebb van a szemlélőhöz, tehát messzebb van a kettes képsíktól, az fog látszani, és a látszólagos metszés környezetében az fogja takarni a másik egyenest. Hogy mi van elől, mi van hátul, mi van közelebb az kettes képsíkhoz, és mi van távolabb a kettes képsíktól, azt a kettes képsíkon pont nem látjuk, hanem a rendezett másik képsíkokon, például a felülnézet síkján látjuk. Tehát a felülnézetet vizsgálva azt állapíthatjuk meg, hogy az A pont van közelebb a kettes képsíkhoz, az R pont távolabb van a kettes képsíknál, az R pont közelebb van a szemlélőhöz, aki a végtelenből tekint rá ezekre az egyenesekre, ezekre a pontokra. Tehát a szemlélő az R pontot pillantja meg először, mögötte az A pontot. Ezek szerint ezen a helyen az R egyenes fog, az R pont gazdája, az R egyenes fog látszani. Megjelölöm, hogy majd az A egyenest kell megszakítani a kihúzáskor, mert az R egyenes takarja. Ezt a módszert alkalmazhatjuk a további láthatóságvizsgálatokra. Nem feltétlenül kell a teljes betűzést végrehajtani. Például itt az A egyenes és az R egyenes felülnézeti láthatóságvizsgálatakor elegendő csak egy rendezőt berajzolni a látszólagos metszésnél, hogy illesszük az egyeneseket a nekik megfelelő pontra, illesszük a pontokat a nekik megfelelő egyenesre, hogy lássuk, hogy melyik egyenes pontja van magasabban. Hiszen a szemlélő, aki a felülnézetet látja, az fentről, végtelen távolból tekint erre a jelenetre, és először az A egyenes pontját pillantja meg, és csak alatta helyezkedik el az R egyenes pontja. Tehát itt a felülnézeten az A egyenes takar, az R egyenest kell majd megszakítani a kihúzás közben. A profil egyenes esetében nem ennyire egyszerű a láthatóság vizsgálata. Mert ha megpróbálnánk ezt a korrekt, szabatos módszert alkalmazni, például a profil egyenes és az A egyenes láthatóságának vizsgálatakor, akkor akadályba ütköznénk. Tételezzük fel, hogy itt két pontképe van. Az egyik pont legyen egy, egy B pont, ami itt elölnézetben látszik. Ez a B pont, ez legyen az A egyenesen rajta, tehát a B pont illeszkedik az A egyenesre, és legyen még egy
RST egy U pont, ami pedig a profil egyenesnek a pontja. Az U pont illeszkedik a profil egyenesre. Ezt a két pontot meg kellene rajzolni felülnézetben, hogy lássuk, melyik van előrébb, melyik van hátrébb. A B ponttal semmi gond nincsen, a B pontot rendezhetjük az A egyenes felülnézetére, és megállapíthatjuk, hogy itt van a B pont felülnézete. Az U ponttal vagyunk gondban. Az U pont a profil egyenesen van rajta, és ha rendezni próbálnám az U pontot a profil egyenes felülnézetére, a profil egyenes speciális elhelyezkedése miatt nem kapunk meccéspontot, nem tudjuk közvetlenül rendezéssel meghatározni ennek a pontnak a képét felülnézetben. Mit lehet csinálni? Ha nem tudunk direkt egyenes úton haladni, akkor próbáljunk kerülőutat bejárni. Próbáljuk először az oldalnézetre rendezni az U pontot, majd onnan a felülnézetre. Meg kell rajzolnunk az oldalnézetet. Az oldalnézet az elölnézettel rendezett viszonyban van, egyaránt mutatja az elölnézet és az oldalnézet is, hogy a pontok milyen magasságban helyezkednek el. Tehát a profil egyenes két jellemző pontját, az S pontot és az S pontot rendezhetem az oldalnézetre. Ebben a magasságban van az S pont, ugyanebben a magasságban fog látszani elölnézetben, és legyen mondjuk itt az S pont oldalnézetben, ugyanitt fog látszani, legyen mondjuk itt az S pont oldalnézete, vagyis harmadik képe. A T pont, a másik pont, ami jellemzi a profil egyenest, szintén tudom, hogy milyen magasságban van, ezt az elölnézetről rendeztem, és azt kéne most megállapítani, hogy a T pont hol van ezen a rendezőn. Ezt viszont a felülnézeten láthatjuk, hogy az S ponthoz képest a T pont előrébb van, ennyivel van előrébb, mint amit itt a felülnézeten le tudunk olvasni. Ezt az Y koordinátát egyaránt megtaláljuk felülnézetben, és egyaránt megtaláljuk oldalnézetben is. Tehát kijelölöm, hogy hol is van az S pontnak a helye az Y koordináta szempontjából, és a felülnézeten lemérem, hogy mennyivel van előrébb az S pontnál a T pont, és ugyanennek a méretnek kell megjelennie az oldalnézeten is, ennyivel van előrébb az S pont, mint a T pont. Így tudtam kijelölni a T pont harmadik képét, és az S, valamint a T pontot összekötve a harmadik képsíkon megkapjuk a profil egyenes oldalnézetét, harmadik képét. Kis p, 3 vessző. Erre a harmadik képre tudjuk rendezni az U pontot az elölnézetről. Tehát ide lehetséges volt a rendezés, megkaptuk az U pont harmadik képét, és most azt kell megnéznünk, hogy mennyivel van előrébb az U pont, mint az S pont, vagy ha úgy tetszik, mennyivel van hátrébb az U pont, mint a T pont, teljesen mindegy. Talán nagyobb méreteket pontosabban lehet mérni a körzőnkkel, tehát azt mérem le, hogy az U pont mennyivel van a T pont mögött. Tehát ezt az Y koordináta különbséget veszem körzőnyílásba, és a felülnézeten ugyanennek a méretnek kell megjelennie. Így tudom megmutatni, hogy hol van az U pont felülnézete. Az érdekel minket, hogy a B vagy az U pont van előrébb. Most már meg tudjuk ezt állapítani. A szemlélő, aki a végtelenből közelít, végtelenből pillant rá erre a rendszerre, a B pontot pillantja meg először, és az U pont mögötte van.
Tehát akkor a B pont gazdája az A egyenes fog látszani itt elölnézetben, és a profil egyenest kell majd megszakítani a kihúzáskor. Ezt a módszert alkalmazva az R egyenes és a profil egyenes láthatóságát is megállapíthatjuk, valamint a felülnézeti láthatóságot is megállapíthatjuk az Y koordináta átmásolásával és az elölnézet meg az oldalnézet közötti rendezéssel. De ha egy kis gyakorlatunk van, akkor ránézésre is meg tudjuk állapítani a láthatóságot, vagy legalábbis különösebb szerkesztés nélkül. Mert például itt a B és az U pont viszonyában, ha nem hajszálpontosan tudtuk volna az U pont elhelyezkedését, akkor is meg lehetett volna állapítani a láthatóságot. Elég annyira pontosan kideríteni az U pont helyzetét, hogy hátrébb van-e, mint a B pont, vagy előrébb van, mint a B pont. Ezt a módszert alkalmazva próbáljuk kideríteni, hogy milyen a láthatóság itt az R egyenes és a P egyenes között. Az R egyenesnek a pontját azt meg tudjuk mondani, hogy hol van, felülnézetben, tehát rá tudunk mutatni. A profil egyenesnek a pontját nem tudjuk, de elég lesz csak közelítőleg meghatározni. Nézzük, ezt a pontot, ami a profil egyenesen van, ezt az ST szakaszon belül találjuk valahol a T ponthoz egész közel. Ha az ST szakaszon belül van ez a pont, a T ponthoz közelebb, akkor valahol itt helyezkedik el ez a kérdéses pontja a profil egyenesnek. Ehhez képest az R egyenesnek a pontja mindenképpen hátrébb van, tehát ha a szemlélő nézi a rendszert, akkor először a profil egyenesnek valahol itt levő pontját pillantja meg, az fog látszani, és csak mögötte van valahol az R egyenesnek a pontja. Tehát itt a profil egyenes fog takarni elölnézetben, hiszen a profil egyenes lesz takart helyzetben, nem, elnézést, a profil egyenes fog takarni, bocsánat, belezavarodtam, hiszen a profil egyenes van előrébb, a profil egyenes pontja van messzebb a 2-es képsíktól, az 1-es képsík tanúsága szerint. Hasonlóan a felülnézeti láthatóságokat is megállapíthatjuk. Nézzük itt az A egyenes és a profil egyenes láthatóságát. A láthatóság vizsgálatban az A egyenes részéről a B pont vesz részt. A profil egyenesnek viszont egy olyan pontjáról van itt szó, ami az ST szakaszon kívül van, még a T ponton is túl. Az elölnézeten ezek szerint az ST szakaszon kívül, még a T ponton is túl, valahol itt találnánk a profil egyenes pontját. Mindenképpen alacsonyabban, mint az A egyenesnek a B pontját. Tehát ha valaki fentről tekint az egyenesekre, a B pontot pillantja meg először, az A egyenes B pontját, és csak alatta a profil egyenesnek valahol itt levő pontját, tehát itt az A egyenes fut magasabban, az A egyenes fog takarni. Az utolsó láthatóságvizsgálat pedig itt a felülnézeten az R egyenes és a profil egyenes között van. Itt kell elvégezni. A profil egyenesnek egy olyan pontjáról van itt szó, ami az ST szakaszon kívül van, még az S-en is túl egy kicsivel, tehát valahol itt van, egész magasan. Ennél az R egyenes pontja alacsonyabban van, tehát aki fentről tekint rá erre a rendszerre, a profil egyenesnek valahol itt levő pontját pillantja meg először, és alatta van az R pont. Tehát itt a R egyenes. Itt a profil egyenes fogja takarni az R egyenest. Ezzel a láthatóságot mind a két képen valamennyi kérdéses helyzetben megvizsgáltuk, és egyben arról is meggyőződtünk, hogy valóban kitérő egyenesekről van szó.